Kicsit kérlek, mutasd be nekem ezt a két kislányt, személyiségüket mondd el nekem, hogy milyenek. Rabea és Rukájáról beszélünk, fejüknél összenőtt sziámékrek. Rabea egy kis vékony, kis okos, eszes, aranyos kislány. Rukája ment utána, minden döntése után ment a testvérének, de mindenképpen a vékonyabb, a Rabea volt az erősebb. Nagyon kedves, édes kislányok voltak. A szülőket hogy ismerted meg? Nagyon kedvesek voltak, persze az elején tartózkodóak, de nagyon hamar befogadtak, mivel látták, hogy gyermekszerető vagyok. Volt velük egy nagyobb kislány, 8 éves, és második naptól már velem aludt, úgyhogy volt egy plusz gyermekem, egy kislány. Gyerekosztályon dolgoztam, de azért még hasonlóval nem találkoztam így szemtől szemben. Először nagyon furcsa volt, de egy mackó volt a kezembe, és megmutattam nekik, és egyből jöttek hozzám, és kinyílt a szívünk, és onnantól kezdve több hónapig nagyon nagy szeretetben éltünk így együtt. Az átlag hétköznap, hogy elég sokáig szerettek aludni, de minden reggel bekopogtak hozzá, mert egymással szemben levő szobában laktunk, és akkor a szülők levonultak reggelit készíteni, és akkor tudták azt, hogy egy kis rúzsozás lesz, egy kis készülődés, és hát az apuka nagy nehezen megengedte egy kis parfüm, egy kis szájfényt a lányoknak, úgyhogy szépen tollászkodtunk, és úgy mentünk le hárman reggelizni. Nagy boldogan. Ez minden reggel így volt, hogy kopogtak, jöttek, és mother, mother, és akkor bejöttek hozzám, és szépen készülöttünk. Tudták mi, hol van. Mai napig felmutatom a golyósdezodot, tudják, hogy mire használható, és hát ők is kezdtek hiúk lenni, persze. Mother, érdekes, hogy igen, így hívták. Igen. Nem Mariannának, hanem... és a szülők is ugyanígy hívtak. Tehát mai napig nem Marianna vagyok, hanem Mother. Sőt, a csapattársaknak is Mother vagyok. A sok kézmosásra arra kellett figyelni, meg a látogatóknak a szeparálására. Tehát az, hogy ugye oké, hogy Bangladesből jöttek, Dhakából, de ott is más baktériumok vannak. Télen érkeztek, a felső légúti húrutot elkaphatták volna a gyerekektől. Tehát itt nekem nagyon kellett figyelni keményen, hogy inkább csak magunk játszunk, tehát el kellett szeparálni. Kézmosásra tanítani, ugye hát a szülőket is sokkal több kézmosásra, mint ami elvárható, tehát a higiénia is, és igen, és az elején megfázva érkeztek a lányok, nem hallottak még az orrszívásról, tehát azt is meg kellett tanítanom, hogy az orrtoalettet hogyan végezzük itt Magyarországon, Európában. Fertőzéstől óvás volt a feladatom, és az is volt a feladatom, hogy ne engedjek közelükbe senkit. Tehát nagyon sokan érdeklődtek, senkit nem engedtem a közelükbe. Mindennek nagyon örültek, tehát már mosógépnek, a mikrónak, a folyóvíznek, tehát ezeknek, aminek mi saját magunk megszoktuk, ezeknek az édesanyja nagyon örült. A legjobban a kapszulás mosópor tetszett neki. Ezek a konyhai eszközök nagyon tetszettek, mivel szabad tűzön főzött, így a gáztűzhely maga egy csoda volt számára. Nagyon szeretett főzni, ami sajnos látszik is még mindig rajtam, és egy család voltunk. Mivel volt más, a hideget nagyon nem szerették. Tehát ők még ilyen hidegben soha nem voltak, és nagyon-nagyon fáztak. Nagyon-nagyon hozzájuk szoktam, de igen, nekik az volt a biztonság, hogyha velük voltam, és elfogadták. Nehezen későn feküdtek le, amit nagyon nehezen szoktam meg, és sokáig szerettek aludni. Azt, amikor jártunk vizsgálatra, akkor nagyon nehezen tudtak fölkelni. Csak nekik volt egy közös kapocs a fejük, és nem látták egymást. Én ugye próbáltam tükörbe, hogy lássák egymást, érzékelték egymást, fogták egymás kezét, nagyon szerették egymást akkor is, és hát biztos, hogy most is. A játék
mindig a Rabea elvette egy játékot, és ha megunta, odaadta a Rukájának. Tehát mindig ő volt a főnök. Én nagyon szeretek festeni, és akkor sokat festettünk. Nagyon szerették a színeket, együtt festettünk, tele volt a szobám a képekkel. Magyar dalokat tanítottam neki, és azokat fújták a lányok, és hát a boci-boci tarka, meg a lánc-lánc, eszterlánc körjátékoztunk. Úgyhogy egy kis óvodás csoport volt. És én nagyon büszke vagyok rájuk, hogy ilyen szépen beszéltek már a végén magyarul. Nagyon sok szót használtak már velem kapcsolatban, sok szót, mivel hogy én magyarul beszéltem hozzájuk. Tehát a szüleikhez persze banglául beszéltek, de hozzám, amit én is tanítottam nekik magyarul. A napi kapcsolatban vagyunk, és hogy minden nap megkérdezik, hogy mikor megyek. De nagyon-nagyon kemény volt az elválás, és még most, október 8-án is fáj, hogy nincsenek velem. Tehát ez a 7 hónap, ez csodálatos volt. Sokat tanultunk egymástól. Én adtam át az egyik kislányt, a Rabeát a műtőasztalra, és nagyon kapaszkodott belém, mert ugye a műtőben már nem jöhettek be a szülők. És ott akkor, abban a pillanatban egy nagyon-nagyon rossz érzés volt, hogy át kell adnom, és úgy fejtettek le a kislányról, és egy zokogó gőz tört ki. A szülőkkel együtt összeborultunk kint, és utána megráztam magam, és mondtam, hogy nem, nekem bent van a lányoknak szükségük rám. Előtte való nap én már beköltöztem hozzájuk. Hát sajnos mondván azért, hogy vigyázzak, hogy nehogy véletlenül az anyuka szeretetből, de mindig etette őket. Nagyon szigorúan meg volt adva az altatók által, hogy ki legyen ürülve a gyomor. Amikor a fertőtlenítővel le kellett őket mosnom, és a lábukra rákerült a név, akkor ott tudatosult, hogy ez meg fog történni, ez a műtét. Egy láznál mondtam, hogy szeretnék alábújni a műtőasztal alá, szeretném a gyerekeket megsimogatni. És nagyon-nagyon örülök neki, hogy ez hatott. Hatott a közelségem, és nagyon-nagyon boldog vagyok, mert oké, hogy kaptak szereket, de lement a lázuk, és lehetett folytatni. Voltak nagyon nehéz órák, de senki nem volt álmos, senkit nem érdekelt az evés, senkit semmi nem érdekelt, csak az, hogy a 2 lánynak segítsünk. Eljött az a pillanat, amikor az utolsó vágás megesett, és ez a 2 kislány az életükben először elváltak egymástól. Az katartikus volt, számomra katartikus volt, és hát ugye mindenkinek, amikor is meg kellett szervezni azt, hogy nem csak az asztalokat kell széthúzni, hanem milyen helyzetben legyenek, és a koponyát is tartani kellett. Magát, hogy ki ne csúszson a 2 különvált agy. És lélegeztek, és vert a szívük, és ez egy csodálatos dolog volt, és mindenki tudta a dolgát. Ketté vált a műtőasztal, és ketté vált a tím. Jó volt a pulzusuk, picit volt láz, de nagyon-nagyon szerencse volt minden. Próbáltuk, hogy a műtőben végig menjen az édesanyjának az éneklése, dúdolása. És ameddig bírta az elem, addig ment is. Ez egy jó ötlet, hogy hallják az édesanyja hangját. Mert oké, hogy altatva vannak, de hát persze érzékelik a dolgokat. Nagyon-nagyon-nagyon kell az érintés. És az ének, a hangok, hogy visszahozzuk a gyerekeket abba, ami az altatás előtt volt. És azért gondolom, hogy volna szerepem kimenni, hogy igenis hozzuk vissza a régi dolgokat. Az, hogy az egyik kislánnyal beszélünk, éneklünk, és mosolygunk egymásra, de szerintem a másik kislány, a Rukájának nagy szüksége van rám. Tehát az anyuka mindig a Rabeával volt, én a Rukájával, etetés, stb. És köztünk nagyon jó kapcsolat volt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy lenne dolgom vele most is, hogy megölelem, és érez engem, akkor lehet, hogy könnyebben visszatalálna hozzánk.
Azt gondolom, hogy nagyon fontos volt, hogy ott voltam az egész a műtétnél, a szülők, természetesen amikor nem a műtőben voltam, kimentem, és akkor a szülőkkel voltam. Persze ez semmit beszéddel nem nyilvánult, csak öleléssel. Hát mindenki zokogott, természetesen a 33 óra után nem fáradtság volt rajtunk, hanem egyszerűen egy izgalom. Azt mondták, hogy ha valamelyikük meghal, akkor Allahhoz költözik, és ott neki jó lesz. Tehát így nem maradhatnak. Beszéltünk is róla. Természetesen ezekről beszélni is kell. Az elején furcsa volt nekik, hogy ilyen gyermekük született, mert ott az ultrahang ezt nem mutatta ki. Egy császármetszéssel természetesen úgy születtek. Sajnos az édesanyának az édesanyja nem fogadja el, meg nagyon sokan nem fogadják el ezt az amorfitást, és szégyellik gyermeküket. Nem azért, mert nem szeretik, mert ők nagyon szerették a gyermekeiket. De ott ez nem annyira elfogadható. Tehát tulajdonképpen egy kis szobácskában élték eddig életüket. Hát nem volt egyszerű fürdetni persze őket. Természetesen, hogy ne csússzanak el, ne üssék be magukat, ne csússzanak el. Tehát volt egy bizonyos technika, amiben természetesen jó, hogy ott voltam és segítettem. Maga az etetés sem volt könnyű, mivel hogy ugye így, vagy így állt a kis fejecskék, és ezzel társulva a nyelőcsövük is. Tehát tulajdonképpen pépeset ettek, nem igazán darabosat, tudtak ők rágni, de megnehezítette ugye a dolgokat. Azért elég sokszor volt hányás, hányinger, de megoldottuk. Mind a kettő szerintem értelmi képesség, mind a kettőnek nagyon jó. De mondom, a Rabájának, a Vékonynak kiemelkedő szerintem. Nagyon szerettek kint kosarazni, volt egy kis kosár, és akkor kimentünk, és akkor dobáltuk. Nagy kacagások voltak. Akkor próbáltunk focizni, az is nagyon klassz volt, csak belekerült az expander ugye a kis fejbőrük alá, akkor már el kellett kezdeni vigyázni az esés, a balesetekre, tehát fokozatosan kellett fogni őket. Aztán végén már csak babakocsiba tudtam tolni őket, de a buborékot nem ismerték, ezt a sima szappan buborékot, és ezekkel rengeteget nevettünk, hogy hova fújta a szél, hova ment. Tehát ilyen nagyon-nagyon kedves kis, egyszerű sztorik is voltak. De nagyon-nagyon hiányoznak, és nagyon szeretem őket. Az elején nagyon féltek mindentől. Féltek a kórháztól, féltek az új emberektől. Aztán látták, hogy ott van az anya, meg én is ott vagyok, kezdték megszokni tulajdonképpen. A szuritól persze sírtak, de vérvétel nagyon keveset volt, de valamikor altatásban történt, akkor hip-hop felaltatták őket, és akkor magukra, a kórházban nem szerettek lenni, úgyhogy mindig mutatták, hogy a mother, menjünk haza. És akkor otthon minden rendben volt, és hazaengedték őket hamar, mert tudták, hogy én vigyázok rájuk. Tehát, hogyha orvosság kellett, bármi ilyesmi kellett, akkor megbíztak bennem, és akkor tudták, hogy én beadom. Mert azért antibiotikumot sokszor kellett adni prevencióból, megelőzésből. Rengeteget kaptam tőlük. Ugyanúgy, ahogy tőlem is ők. Lett egy új családom.